Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Március 10-én új hold van. Ezen az estén tartok egy szertartást, ami este 11 órakor kezdődik. E-mailen keresztül jelentkezhettek erre a szertartásra. Az energiai egyensúly az 4000 forint. Hogy miről van szó, erről beszámolok ebben a videóban. Én a védikus asztrológiával dolgozom. Ez egy más számítás, de egy nagyon precíz számítás. Eszerint a számítás szerint ez az új hold a vízöntő jegyében van. Tehát a vízöntő jegyének a témái fontosak, a levegő eleme, a könnyűség, a mozgás, a kommunikáció, az ötletek. Azon kívül fontos az is, hogy úgy érezzük magunkat, hogy mások vagyunk, mint mások. Nem kell bennünket összehasonlítani másokkal, hiszen más az egyéniségünk. Egy új hold azt jelenti, hogy a nap és a hold találkozik. Ugyanabban a jegyben, ugyanazon a fokon vannak. A holdnak tulajdonképpen nincs fénye. A hold a naptól kapja a fényt, és kisugározza számunkra, közvetíti számunkra. Egy új hold azt jelenti, hogy a hold és a nap találkozik, és a nap nem tudja megvilágítani a holdat, így számunkra nem látható. Ezen a napon fontos, hogy mi is legyünk visszahúzódóak. Már egy pillanatra láthatatlanok legyünk. Ez a visszahúzódás jelentheti azt is, hogy tervezzünk valamit, vagy meditáljunk valami felett. Ami ennél az újholdnál kedvező, hogy a következő napon, március 11-én Lilith energia van. Ezen a napon ennél a Lilith energiánál a hold eléri a pályáján azt a pontot, ami nagyon közel van a földünkhöz. A hold jelenti az álmokat, a vágyakat, az elképzeléseket, és a mi földünk adja erre a helyet, a reális dolgokat. Ami azt jelenti, hogy az új hold napon tervezzünk valamit, egy nappal később, 11-én már ez a terv kialakulhat. Hiszen egy Lilith energiában vagyunk, ahol egy álom megvalósulhat. Ez az új hold a Purvasatra holdházban van. Ez a holdház jelenti a belsőnket, jelenti a lelki dolgokat. Arra is utal, hogy mennyire fontos, hogy harcoljunk az igazságtalanságok ellen. De jelenleg az új holdnál kell, hogy visszahúzódóak legyünk. Ezen a napon nem érdemes most harcolni. Ha átélünk valamit, ami igazságtalannak tűnt eddig számunkra. Ez nem a megfelelő időpont erre. Ez az új hold egy jó kapcsolatban van Uránusz bolygóval. Uránusz bolygó jelenti a változásokat, vagy egy meglepetést. Ez lehet tényleg egy kellemes meglepetés, vagy azt, amit elképzelünk ezen az új hold napon, tényleg megvalósul. Az indiai számítás szerint Uránusz bolygó a Kos jegyében van, ami jelenthet egy új kezdetet.
Vénusz bolygó egy jó kapcsolatban van Neptun bolygóval. Neptun bolygó jelenti az álmokat, a vágyakat, az elképzeléseket, és ez kihat ránk hölgyekre, hiszen Vénusz bolygó bennünket szimbolizál, vagy kihat a szerelmi élet területére. De az a fontos, különösen nálunk, hölgyeknél, hogy legyen meg a bizalom, hogy higgyünk abban, hogy ez az álom megvalósul. Neptun bolygó átláthatatlan. Nem lehet tudni, hogy mikor, hogy hat ránk ki. Előfordulhat néha, hogy csalódásokhoz vezet, különösen akkor, ha nem hiszünk benne, vagy félünk attól, hogy újra csalódottak leszünk. Tehát el kell búcsúzni a negatív érzelmektől, a félelmektől, nyitottak lenni egy új kezdetre, és akkor Neptun bolygó tényleg segít abban, hogy egy terv, egy álom megvalósuljon. Az új hold egy jó kapcsolatban van Mars bolygóval, tehát a férfiaknál is vannak tervek, amit szeretnének megvalósítani. Mars bolygó jelenti az élet erőnket is, hogy be tudjuk most fektetni az élet erőnket, hogy javuljon a helyzet. Viszont van egy rossz kapcsolat is Mars bolygó és Uránusz bolygó között. Mint említettem, Uránusz bolygó az jelenti a változásokat. Mars bolygó az lehet a mi életerőnk, ahova be kellene ezt fektetni. De előfordulhat, hogy fáradtak, kimerültek vagyunk, vagy bátortalanok. Mars bolygó az lehet egy férfi is, a főnök, vagy az apuka, vagy a testvér, vagy egy rokon, vagy a társ, hogy előfordulhat az is ennél a nem könnyű kapcsolatnál, Mars bolygó és Uránusz bolygó között, hogy egy férfi akadályoz bennünket abban, hogy most legyen egy változás, legyen egy új kezdet. Az is lehet, hogy a társad fogni akar téged, és te úgy érzed, hogy nem tudsz lépni, nem tudsz lélegezni ebben a párkapcsolatban. Tehát ha én ezt összefoglalom, és ez a téma ennél az új holdnál, ez lesz a téma ennél a szertartásnál is, hogy legyünk visszahúzódóak. Legyenek tervek, hogy meditáljunk valami felett. Legyen meg a hit, a bizalom, hogy ez a terv, ez az álom megvalósul. És egy nappal később, március 11-én, van egy nagyon előnyös, hatásos Lilith energia, ezáltal ez a terv tényleg megvalósulhat. Ebbe kell hinni, áttenni magunkat a félelmeken, mert a félelmek jelentkeznek. A félelem az, hogy újra csalódottak leszünk. De amit átéltünk a múltban, annak nincs köze most a jelenhez, tehát nem kell félnünk a változásoktól. Megvan az életerő, megvannak az álmok, az elképzelések, a holtház jelenti a lelki dolgokat, akkor is, hogyha harcolunk az igazságtalanságok ellen, ezen a napon inkább a nyugalomra van szükségünk. Nagyon szép az energia, segít abban, hogy egy terv megvalósuljon, hogy éljük az álmainkat. Egyetlen hátrány van, mégpedig Mars bolygó és Uránusz bolygó kapcsolata, egy kvadrát kapcsolat,
ezek a bonyodalmak, a nehézségek, az is lehet, hogy valaki akadályozni akar bennünket, hogy döntsünk, hogy legyen egy változás, legyen egy új kezdet. És ez volt a felvétel. Ha tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, ha feljelentkeznél a csatornámra, ha leírnád a véleményedet a kommentárba, vagy látogass meg a Facebook oldalon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici, ahol naponta beszámolok a Maja naptárról. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!